לומדים מתוך הספר כתבי רבש חלק א' בעמוד 56 את המאמר אתם ניצבים היום כולכם. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו קבלה לעם kab.co.il, שם תוכלו גם למצוא את המאמר וגם לשלוח אלינו שאלות. שאלות נבהרות בנושאים המדוברים בשיעור תשאלנה כאן. אז שוב נלמד מהספר כתבי רבש חלק א' עמוד 56, אתם ניצבים היום כולכם. המפרשים שואלים על מה שכתוב אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. שמתהיל בלשון רבים, אתם, ומסיים בלשון יחיד, כל איש ישראל. הנה המחבר הספר המאור ושמש מתרץ, שבזה שאומר בלשון רבים ובלשון יחיד, מרמז בזה על העניין של אהבת חברים, שעל ידי זה שיש בכם, ראשיכם, שבטיכם וכולי, ומכל מקום, כל אחד אינו רואה אצלו יותר מעלה מכל איש ישראל, אלא כולם שווים בזה שאין אחד מקטרג על השני, לכן גם מלמעלה גם כן מתנהגים כן במידה כנגד מידה. לכן מושפע למטה כל טוב. הנה לפי דרכנו, שלומדים הכל על נושא אחד, יוצא העניין כך. האדם צריך לקבל על עצמו מלכות שמיים כשור לעול וכהמור למסע, שהם בחינת מוחה, וליבה. היינו, שכל עבודתו של אדם צריכה להיות בעל מנת להשפיע. ולפי זה נמצא, אם האדם עובד עבודתו בעל מנת להשפיע, ולא רוצה שום תמורה חזרה, אלא הוא רוצה רק לעבוד עבודת הקודש, ואינו מקווה שיתנו לו שום הוספה על מה שיש לו. היינו, ואינו רוצה אפילו שום הוספה בעבודה. היינו בזה שהוא מקבל איזה ידיעה שהוא הולך על דרך הנכונה, שבטח שזהו תביעה צודקת. מכל מקום, גם על זה הוא מוותר. משום שהוא רוצה ללכת בעיניים עצומות להאמין בהשם. ומה שיש ביכולתו הוא עושה, והוא שמח בהלכו. היינו אפילו שהוא מרגיש שיש אנשים שיש להם קצת הבנה בעבודת השם, והוא רואה שהוא ריקן מכל. דהיינו שיש הרבה פעמים שגם הוא מרגיש טעם בעבודה, ולפעמים הוא מרגיש שהוא בבחינת ראשיכם. זאת אומרת שלפעמים הוא חושב שעכשיו הוא בא לידי מדרגה שעוד אין באפשרותו מציאות שיוכל לרדת למצב של שפלות. שפירושו הוא למצב שאם הוא רוצה לעסוק בעבודת השם, הוא צריך לעשות מאמץ גדול להכריח את גופו. שאז מה שהוא עושה הוא בכפייה, משום שאין לו שום חפץ בעבודה, אלא שהגוף רוצה רק במנוחה, שלא אכפת לו שום דבר. אלא שאז הוא מרגיש שהוא כבר בא לידי ידיעה ברורה, שאין דבר אחר בעולם, אלא לעסוק בעל מנת להשפיע. ואז, בטח שיש לו טעם בעבודה. ואז, כשמסתכל על המצבים הקודמים שהיו לו, הוא לא יכול להבין עכשיו כשהוא במצב עלייה. לכן, לפי כל ההשבונות, הוא מחליט שעכשיו כבר אין שום מציאות שתהיה לו פעם ירידה. אבל לפעמים, אחר יום או אחרי שעה, או
אחר כמה דקות הוא יורד למצב של שפלות. עד כדי כך שהוא לא מרגיש על המקום שנפל ממצב העלייה שלו לעומקה דתהום רבה. אלא לפעמים אחר שעה או שעתיים, פתאום הוא רואה שנפל מרום המעלות. היינו, ממה שהיה מקודם בטוח שהוא גבר בגברים, הוא נמצא כמו כל איש ישראל, היינו כמו עמך. הוא מתחיל אז לחשוב עצות בנפשו. ומה עליי עכשיו לעשות? איך אני יכול להרים את עצמי שוב למצב של גדלות שהיה לי? אז האדם צריך ללכת על דרך האמת. היינו לומר שמה שאני נמצא עכשיו בתכלית השפלות, זאת אומרת שמשמיים זרקו אותי בכוונה תחילה, בכדי שאני אדע אם אני באמת רוצה לעבוד עבודת הקודש מטעם להשפיע, או שאני רוצה להיות עובד השם מטעם שעניין זה מספק לי יותר משאר דברים. ואז, אם האדם יכול לומר שאני רוצה עכשיו לעבוד בעל מנת להשפיע, ואין אני רוצה לעבוד עבודת הקודש בעל מנת שאני אקבל איזה סיפוק בעבודה, אלא זה לבד מספיק לי, בזה שאני עובד עבודת הקודש כמו כל איש ישראל שהולך להתפלל או ללמוד איזה שיעור בדף היומי, ואין לו זמן לחשוב אז על איזו כוונה הוא לומד או מתפלל, אלא הוא מקיים פשוט מעשה, בלי שום כוונה מיוחדת, אז הוא נכנס שוב לעבודת הקודש. משום שהוא רוצה עכשיו להיות פשוט עובד השם, בלי שום תנאים מוקדמים. וזה שכתוב, אתם ניצבים היום כולכם. היינו, כל הפרטים שעבר עליכם, היינו כל המצבים שהיו לכם, מצבים של גדלות או מצבים פחות מגדלות, שהיה נחשב למצב של בינוני וכדומה, אתם לוקחים את כל הפרטים ואין אתם מחשיבים מדרגה לגבי מדרגה, מטעם שלא חשובה לכם שום תמורה, אלא חשוב רק שעושים רצון השם, שציווה לנו לעשות מצוות וללמוד תורה, וזה אנו מקיימים כמו כל איש ישראל הפשוט. היינו שהמצב שבו הוא נמצא עכשיו הוא חשוב אצלו כמו שהיה חושב שנמצא במצב הגדלות. אז השם אלוקיך קורת עמך היום. זאת אומרת שאז השם קורת עמו ברית. היינו דווקא בזמן שהאדם מקבל את עבודתו יתברך בלי שום תנאים, אלא שמסכים לעבוד את עבודת הקודש בלי שום תמורה, שזה נקרא כניעה ללא תנאי, אז הקדוש ברוך הוא קורת עמו ברית. שעניין כריתת ברית פירש אבי ומורי זצ"ל, שבזמן ששני אנשים רואים שהם אוהבים זה את זה, אז הם קורטים ברית ביניהם, שהם יישארו באהבתם לתמיד. ושאל, אם הם אוהבים זה את זה, ומבינים שאהבה לא תפסוק מהם, אם כן הברית הזה, למה לי? ולשם מה הם עושים את הברית הזה? היינו לאיזו תועלת. זאת אומרת, מה הם מרוויחים בזה שעשו עניין של קריטת ברית? אם זה סתם טקס, או שזה לאיזו תועלת? ואמר שהעניין קריטת ברית הוא שכמו שעכשיו הם מבינים שכדאי להם
שכל אחד יאהב את השני, משום הסיבות שהם רואים עכשיו, שכל אחד מרגיש את השני, שהוא דואג רק לטובתו, אז הם קורטים ברית. שכמו שעכשיו אין לאף אחד שום טענות לחברו, אחרת לא היו עושים קריטת ברית, אז הם אומרים אחד לשני שכדאי לנו לעשות קריטת ברית אחד ולתמיד. היינו, באם שיהיה חס ושלום מצב שיהיו טענות אחד לשני, שאז כל אחד יזכור את הקריטת ברית שעשו אז בזמן שאהבה הייתה מגולה בין שניהם. כמו כן, עכשיו, שאף על פי שהם לא מרגישים את שיעור האהבה כמו שהיה אז, מכל מקום הם מעוררים את האהבה הישנה, ולא מסתכלים על המצב שבו הם נמצאים עכשיו, והם חוזרים לעשות טובות זה לזה. וזהו שמועיל את עניין קריטת ברית. היינו, אפילו בזמן שאהבה שהייתה ביניהם פג טעמה, אבל מטעם שעשו את הקריטת ברית, יש להם כוח לחזור ולעורר את האהבה שהייתה להם מהעבר, המאירה, ומכניסים זה שוב לתוך העתיד. נמצא לפי זה, עיקר הקריטת ברית הוא לצורך העתיד, שהוא כעין הזה שעושים, שלא יוכלו להתחרט במקום שיראו שאין עוד קשר האהבה כמו שהיה, שבשביל האהבה הזו היה להם תענוג גדול, בזמן שכל אחד היה עושה טובות, כל אחד להשני. ועכשיו, שנתקלקלה האהבה, נמשך מזה שאין כוחות שמישהו יכול לעשות משהו לטובת הזולת. ואם הם כן רוצים לעשות משהו לטובת חברו, אז הם צריכים להסתכל על קריטת ברית שהייתה להם אז, ומזה הם צריכים לבנות מחדש את האהבה. היינו, כמו שהאדם שעשה חוזה עם חברו, אז החוזה מקשר אותם שלא יוכלו להתפרד אחד מהשני. היוצא מזה הוא, כנ"ל, אתם ניצבים היום כולכם. היינו שחושב פרטים, היינו ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. היינו שמכל מדרגות הגבוהות שהיו לו, נחשב אצלו עכשיו שהוא נמצא במצב של כל איש ישראל. והוא מקבל על עצמו המצב הזה, כמו במצב שהיו לו מצבים טובים לפי דעתו. ואומר, אני עושה את שלי, והשם, מה שהוא רוצה לתת לי, אני מסכים. ואין לי שום ביקורת. אז הוא זוכה לכריתת ברית, כנ"ל. זאת אומרת שהקשר נשאר לתמידות, משום שהשם קרת ברית עמו לנצחיות. עד כאן. מאיפה אדם מקבל כוחות להיות בברית עם הבורא, שמקבל, זאת אומרת, ממנו תמיד רק טוב, בכל המצבים, מה שלא יקרה. איך זה עובד? בבקשה. איך עובד הברית לכל המקרים מראש, על כל החיים שלנו עם הבורא. קדימה. זה קצת
קצת מזכיר אפילו כמו, זה כמו מין חותמת כזאת שהבורא עושה על האדם. קצת מזכיר כמו אדם שמכניס את היד לאש ונצרב לו הבנה הזאת שהאש זה דבר חם והוא לא מסוגל אחרי זה לגעת בזה שוב. הבורא כביכול נמצא, חותם בו איזושהי חותמת כזאת שכך או כך וכל המצבים הוא אדם חתום בו, המציאות הזאת. שאלה הייתה איך הברית, איך הברית הזאת כאילו יכולה להישאר לנצחיות מצד הברית הזאת שהבורא עושה, היא נשארת לנצחיות בכל מצב, אם כאילו אנחנו כל רגע מתחלף לנו המצב. אז אחד נראה לי שמה ששייקי אמר הוא צודק, שהקשר, קשר עם הבורא הוא קשר שהאדם מפתח עם החברים שלו, עם הסביבה שלו. וברגע שהוא, ברגע שהוא הגיע לדרגה מסוימת של קשר, אז החברים כבר נמצאים אצלו במבנה כזה, שדרכם הוא יכול להגיע לבורא. אם הוא נופל מהדבר הזה, אז פה בא לידי ביטוי הברית. כאילו הקשר הוא לא קשר בתוך הרצון לקבל, הוא קשר דרך הנקודה שבלב. וזה בעצם מה שעושה את ההבדל. כן, ובעצם הברית הזאת היא נשברת בדיוק אחרי שנייה, כי זה ברית לאותו רגע. למרות שבאותו רגע האדם מחליט מעכשיו ולכל החיים ולנצח, שזה זה הסיום הדרגה שלו, מה שנקרא ששופטים אותו באשר הוא שם. כלומר, זה, המבנה הזה של הברית זה בשביל להביא אותי ליחס מסוים של מסירות נפש, של מקסימום. וברגע הבא שהרצון משתנה, הוא, עובדה, רואים שנופלים, אחרת זה לא היה ככה. אלא כל פעם, כל מצב מחדש, בעצם בונים את הברית הזאת לנצח. שיש ברית מתוך חיבור כלפי הבורא, אז היא פועלת לנצחיות. כי אז הברית לא מאפשרת לך לעבור מצבים, להזדהות עם מה אתה עובר ברצון לקבל, אלא היא מחייבת אותך להיות מבוטל כלפי הברית, כלפי אותו חיבור שיצר את הברית להיות במגע עם הבורא בכל מצב. הדרך שלנו תלויה מאוד בהכנעה. אדם צריך להכניע את עצמו כלפי כל המצבים שיבואו ולראות מראש שהוא לא יוכל לעמוד בשום הבטחה שהוא נתן לעצמו אפילו עוד דקה אחרי, אבל זה לא משנה. אם הוא מוכן להכניע את עצמו לקראת כל המצבים שמגיעים ולהצדיק את כל מה שהבורא מעביר אותו ולהיות קשור לעול וחמור למסע, מה שנקרא, ופשוט להיות בפנים, בדרך, לא משנה באיזה מצב הוא נמצא ומה מתחלף אצלו, אז זה נקרא שהוא, מה שנקרא, מחזיק בברית עם הבורא, והבורא מחזיק אותו. כאילו יוצא שמצד אחד יש ברית עם הבורא, מצד שני הבורא הוא זה שמעביר אחר כך את האדם מיליון ואחד מצבים, שכאילו לנתק את האדם מאותו היחס שהוא קראת איתו בברית. וזה צריך להיות, כמו שיש בברית עדים, צריכים להיות עדים, צריך להיות התחייבות בכלי, שכלי זה הסירייה, זה לא אדם אחד, אדם אחד תוך רגע לא מסוגל לכלום. הברית עם הבורא עובדת מראש לכל המקרים ולכל החיים, כי הבורא בעצמו הוא ברית, זה משהו, הוא פשוט ברית, הוא חוק, או שאתה איתו ואז הוא איתך, או שאתה לא איתו והוא לא איתך, זה מאוד מאוד פשוט הסיפור הזה. אם אתה איתו, אז הוא מקיים את מה שהוא יודע לקיים, הוא מחזיק את הקשר. זהו, כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לעשות מאמצים לקראת החיבור. ומה שאנחנו עושים בהכנה לשיעור, הכנה לשיעור שלנו, שאנחנו יושבים וכותבים את התפילה ביחד, זה דבר מאוד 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 מיוחד וחזק, שאני בטוח עוזר לנו, מקדם אותנו לקראת להגיע לברית עם הבורא, שיחזיק את הברית שלנו. אז מה זה מדובר שאתם ניצבים היום? פנייה לרבים, אתם, ואחר כך כל איש מישראל, זה כבר כלפי כל אחד. על מה מדובר? על מה הפנייה? שהבורא הוא קבוע. נמצא במנוחה מוחלטת, וכל העבודה היא מצד ישראל,
מי שרוצה להגיע למגע, לקשר עם הבורא. אז איך מקיימים ברית? אתם וכל אחד. מהו התנאי? אתם ניצבים היום כולכם. בבקשה. לפי מה שאני הצלחתי להבין מהמאמר, זה שכשאנחנו מממשים את הברית, כל אחד מאיתנו, אז כל אחד עושה את זה בצורה אחרת, ובצורה שהוא יותר משפיע לחברים, יודע איך להסתדר איתם, כל מיני הבחנות כאלה. ויש את המצב הזה שפתאום אין לנו את היכולת הזאת, שאנחנו מרגישים שאין, שזה נפסק, וכאילו האהבה כבר לא נמצאת, והקשר כבר אי אפשר לפעול בו, ודווקא צריך לעשות את זה כמו כל איש ישראל, בלי איזה ייחודיות במאמץ, בלי איזושהי גדלות, אלא פשוט, בצורה הכי הכי פשוטה, להתקלל מהחברים, להיות ביחד איתם, אפילו בצורה הזאת, להיזרק לידם, ולהחזיק אותם בחולצה, במכנס, איפה שזה לא יהיה. בצורה הכי פשוטה, זה כל מה שצריך לעשות. כן, זה בדיוק המימוש של הברית, שהחיבור זה המימוש של הברית הזאת. היא לא מתקיימת אלא שם. אין לך ברית עם הבורא באופן אישי, אין חיה כזאת. אלא דווקא אתם ניצבים היום כולכם, וכאיש אחד בלב אחד. שהמערכת הזאת שבונים בתוך הסירייה, בתוך הכלי, היא הברית בעצם, היא המחייבת של הברית, ושם הוא מתקיים. הברית היא זאת שהופכת אותנו מקבוצה של יחידים שכל אחד בתוך הרצון לקבל שלו למקום הזה שבו אנחנו כאיש אחד בלב אחד עומדים מול הבורא ברצון אחד, בתפילה אחת, אותה תפילת רבים משותפת כמו התפילה שלנו היום, שאנחנו מבקשים מהבורא לקחת את כל הכלי העולמי, את כל הנקודות שבלב ולהפוך את זה לכלי אחד. מה שנקרא, אם אתם מקיימים את הברית למטה, אז אני מקיים אותה למעלה. זה יוצא שאם אנחנו מוכנים ללכת לקראת ברית בינינו, אם אנחנו נמצאים בנטייה הזאת, אז מיד הבורא מגיע ומקיים אותה. אם אנחנו משתדלים להחזיק באותו חיבור שלנו כאן, בתקווה שהבורא יקיים את הברית, אז כן, אז הוא מצידו עושה גם. במידה שבה יש ברית בין ישראל, בין הסיריה, אז יש כלי שהבורא יכול להתחיל לעבוד איתו. לפני זה אין מה לדבר. לפני זה עוד לא היה כלי. אז חייב להיות החיבור קודם, ואז האור מתחיל ככה לנענע את אותו הכלי, אבל כבר מתוך נקודה אף אחרת לגמרי. כן, שהחיבור הוא הדבר הכי חשוב בינינו, בעצם. על פני כל הניגודים והסתירות והתנגדויות, או בינינו או בתוך האדם עצמו, בין כל שאר הרצונות שבו. אם האדם כאילו רואה את החיבור שזה מעל זה, יותר חשוב מכל דבר פשוט, אז הוא מוכן לבטל כל דבר. אם זה אדם בין אדם לחברו לבין הרצון, שזה הרצון הכי חזק שיש לנו. וכלפי זה אנחנו עובדים, והבורא משלים לנו את היגיעה הזאת. העמך מתפלל לבורא בצורה ישירה. כל אחד, כולנו, ככה זה. אנחנו דווקא דרך הקשר בינינו. מה ההבדל בין תפילה הזאת לתפילה הזאת? מה ההבדל בין תפילת העם לתפילת המקובלים? מה השוני בפנייה לבורא? בבקשה. כשנמצאים במצב הזה, אז זה לכאורה זה כמעט אותו דבר, אבל זה פשוט נקודה מסוימת בתהליך שעובר דרך הודיה וחיבור ותפילה ביחד עם החברים, והנקודה הזאת היא כאילו איזה נקודה של תוספת, דווקא של מדרגה חדשה, שאנחנו מתחילים אותה מהצורה הזאת, שאנחנו רק עושים את המעשה בלי איזושהי כוונה מיוחדת,
בלי איזשהו תוספת על הצורה הזאת שמתגלה לנו, דווקא שנראית כמו כל העמך, ומשם אנחנו משיגים כוחות לפנות אליו כדי כן לשייך את הכל אליו בצורה ייחודית למקובלים, ולא להישאר ברמה הזאת. כן, הבדל מהותי ש... עמך דורש, תן לי, תסדר לי, שיהיה לי טוב בזוגיות, בכסף, וכו' וכו', בבריאות, בעולם הבא, ולא משנה מה. קיצור, מתייחס לבורא, תן לי. ומקובלים מתייחסים לבורא ככוח שהופך אותם לכלי בשבילו. שהפוך, אנחנו רוצים בזה להיות כלי שיוכל לשרת אותך ולא יחטא אותנו. זה שתי צורות שהפוכות לגמרי אחת מהשנייה. של העמך היא כאילו צורה מאוד ברורה לרצון לקבל, אבל היא לא תפילה. היא מתקנת את האדם דרך עוד איסורים, כי הוא מרשיע את הבורא ומבקש על עצמו, שזה מנוגד לגמרי לכל חוקי הטבע. תפילה שלנו היא מצד אחד לא ברורה לרצון לקבל בהתחלה, היא גם מרגישה שאין בה טעם בהתחלה, אבל היא מאפשרת למאור להעיר ולשנות את האדם. כלומר, האדם דרך התפילה דורש תיקון עצמי ולא תיקון כביכול של הבורא, של היחס שלו. עמך מאמין שיש לו קשר ישיר עם הבורא ויכול לפנות אליו בצורה ישירה. המקובל פונה רק דרך הסירייה. ומבין שלא יכול בכלל לגשת, לבקש, לדרוש, לפנות, אם לא מחובר קודם ככלי אחד, לב אחד בעשירייה. לבורא יש חשבון רק עם מרכז הקבוצה. ואז דרך זה המקובלים מתפללים. כמה ש... יש לנו יכולת לפנות אליו דרך מרכז הקבוצה, אז יש לנו יכולת לקבל משם אור המתקן. וכל העם פשוט פונים מהפה לחוץ, זה גם לא מחייב, אפשר לעשות את זה מתי שרוצים, בזמנים מיוחדים, ולקוות שנקבל במזומן את מה שנרצה. כן, ההבדל הוא בין קבלה להשפעה. כל רצון, הוא רוצה תכלס שימלאו אותו. הוא לא רואה בעצמו שום דבר פגום ולא שינוי, והמהות של השפעה זה שהוא מבין שהוא צריך להשתנות ולא הבורא. שאני צריך להתאים את עצמי נכון, ואני יכול להתאים את זה רק דרך החברים, שזה מדמת תכונת ההשפעה, שדרכו אני יכול באמת לבקש נכון. מעבר למה שאמרו כבר כל החברים, העמך זה כמו ילד קטן שהוא רוצה משהו והוא רוצה אותו מכל הלב, וזה מה שהוא יודע, זה מה שהוא מכיר, הוא לא יודע דרך אחרת. עכשיו שרק להוסיף עוד משהו, שהתפילה של המקובל דרך הסירייה צריכה להיות באותו השתוקקות, באותו רצון, באותו כאב שהעמך מתפלל לבורא על הכאבים שיש לו, שכאילו נראה את הדבר הזה כדוגמה למידת קשר שצריכה להיות בינינו. איך אנחנו נייצב את עצמנו למרכז הקבוצה, ובמרכז הקבוצה עם הבורא, שרק בקשר, בעוצמת הקשר בינינו במרכז הקבוצה, יהיה לנו עוצמת הקשר בהתאם לזה לבורא, ובזה אנחנו קובעים כל הגורל שלנו. שרק בצורה כזאת נוכל להשפיע לבורא, נוכל לקבל ממנו תגובה, נוכל להתקדם יותר, שכל הפרעה והפרעה היא תהיה לא כהפרעה אלא כהזדמנות להתקשר עוד יותר חזק בינינו במרכז הקבוצה, וכך להמשיך. איך אנחנו מסדרים את עצמנו להיות קשורים במרכז הקבוצה, שכאן מדובר דווקא בזה אתם ניצבים כולכם היום.
בבקשה. כל הזמן רק בזה נמצאים. חשיבות וגדלות. חשיבות וגדלות של העשירייה, של הדרך, ההבנה היחידה ש... הדבר היחיד שיכול להשפיע על האדם זה הסביבה שהוא נמצא בה. ואם הסביבה הזאת תהיה מספיק גדולה, אז היא תלחץ אותי לתוך מרכז הקבוצה, ולא תיתן לי מקום לברוח. בדרך שלנו רוצים להגיע למשהו, אז צריך להגיע לתפילה, זה התנאי, אדרבה ואדרבה, הם רוצים להגיע להרגשה של מרכז הקבוצה, אז אתה... מה שצריך להגיע זה תפילה, תפילה משותפת. איך לעשות את זה? יש, אני חושב, הרבה דרכים. שוב, מה שאנחנו החלטנו לעשות, שאני אומר, זה באמת מאוד מאוד מיוחד, זה דרך טובה מאוד. להחליט ביחד על תפילה משותפת, להתאמן על התפילה המשותפת, גם אם אין לנו, גם אם אין לנו רצון מעצמנו להתפלל, אנחנו מאלפים את עצמנו לעשות את זה. ועושים את זה בצורה מודעת, מתוך בחירה מודעת, מתוך יגיעה להגיע להחלטה הזו. זה דברים מפוארים, זה בעל על הזמן. ביטול והתקללות כלפי החברים, זה מה שמאפשר לנו להיות ניצבים כולנו היום. שכל אחד מאיפה שהוא רוצה להשפיע על החברים, מאיפה שהוא רוצה להגיע לתפילה המשותפת, דווקא הדרך הזאת, אם הוא מבטל את עצמו כלפי החברים ורואה אותם כגדולים ושווים, אז אנחנו יוצרים איזושהי רשת קשר בינינו שהיא כמו הבורא, שהוא רק משפיע ואנחנו הופכים להיות רק משפיעים אחד לשני. כן, כתוב, ואין אדם לומד אלא במקום שליבו חופץ, ואם הרצון של האדם זה בתוך עצמו, אז שם הוא לומד, ואם הוא רוצה ללמוד בתוך הסירייה, אז שם הוא לומד. ומאמצים האלה שעושים, כמו שליאור אמר, בעצם זה לפי המלצה של רב, לקבוע תפילה, שמסכימים, ממש לכתוב את זה על דף, וכל הזמן להשתוקק להיות שם. אז הלב מתחיל לחפוץ, בעצם ללמוד בתוך המקום הזה, ולא בתוך ההרגשה הפרטית. וזה מושך מאור, וזה עושה שינוי, וזה בדיוק תהליך. יש שזה בא לידי ביטוי גם בתפילה שכתבנו. תבנה מהכלי העולמי כלי אחד, שנרגיש דרכו שהדרך היחידה לאין עוד מלבדו, זה חיבור בינינו. מכוון את ההסתכלות רק פנימה לתוך אותו הכלי הזה, וכל פעם הכניסות והיציאות הן כלפי אותו המצב הזה, של כלי אחד שמגלה את הבורא. זה משנה את היחס, זה נותן, הפוקוס הוא כבר יותר מכוון, הוא יותר נכון, ומאוד מורגש שהפעולה שעשינו מאוד חידדה את זה, או שנתנו לנו לעשות, יותר נכון להגיד. מה להוסיף? מלחמה על החיבור, בכל רגע, בכל שנייה, לא לוותר אף אחד לעצמו ולא אחד לשני. הסירייה באמת צריכה לגרום לאדם לא להיות רגוע. כלפי החיבור, ממש לייצר בו קינה ולייצר בו כל מיני הרגשות כאלה שכל הזמן ירגיש שהוא צריך להוסיף בחיבור. בניית הכלי זה כל הסיפור, והתפילה המשותפת אני חושב שזה ממש מפתח. כי זה קודם כל משותף, ודבר שני זה פנייה לבורא שרק הוא יכול לקיים משהו ולעשות ולשנות. אז יש בזה המון המון כוח. דווקא ברגעים אלה, מרכז הקבוצה של כל הכלי העולמי באוויר, כי כל ההשתוקקויות, החסרונות, הנקודות שבלב של כולם משתוקקים להיות במגע אחד עם השני, ושהמגע הזה יהיה דבוק בבורא, וזה נקרא לבנות את מרכז הקבוצה. ההשתדלויות החוזרות שלנו למגע הנכון הזה, החיסרון הנכון, ואז הבורא לאט לאט מעצב אותנו, מראה לנו מה העיקר ומה תפל. כן, גם עכשיו יש לנו הזדמנות כזאת, שכולם יושבים בעשיריות, אנחנו נמצאים בסדנה, ונמצאים בתפילה אחידה אחד כלפי השני, ואותנו ככלי אחד, באמת להיות כלי מאוחד ומחובר, שנמצא ביחסים של השפעה, ורוצה שהבורא יתגלה דרכו. וכך בכל העולם ובכל קבוצה וקבוצה, ובזה אנחנו ממש מממשים בפועל
או רוצים או מנסים ממש לממש בפועל את הכלי המשותף הזה. שאלה הייתה איך להיות בזה כל הזמן, כאילו איך להבטיח מצב שההרגשה הזאת, אפילו הרגשה שיש עכשיו, שכולם נמצאים בזה, לא הולכת לאיבוד ולא מתנתקים ממנה. וזה באמת יכול להיות רק מתוך נקודת הברית, שכל אחד לא דואג על עצמו, שהוא יהיה בזה במהלך היום, אלא תפילת רבים הזאת, שכל אחד מהחברים יהיה בזה במהלך היום, ודרך יש את הקשר המשותפת בינינו, נחזיק את המצב הזה. אחד עבור אחרים. זה מתקשר גם כן לשאלה הקודמת על ההבדל בין תפילה של הקהל הרחב לתפילה שלנו. האדם רגיל, הבורא פשוט נוגע בו איזושהי נקודה שמאוד מאוד כואב לו, בריאות, כסף, אני לא יודע, משהו, והוא מיד צועק הציל, הוא מתפלל. ואצלנו זה לא עובד ככה, אצלנו התפילה שלנו יכולה לבוא רק מתוך איזושהי יגיעה מקדימה שלנו. זה כאילו, זה כל היום, וכתוצאה מככה, אתה יכול להתייחס גם כן לתפילה עצמה בתור, זה ההישג, לא המענה של התפילה, אלא זה שהגענו לתפילה, זה דיינו, מה שנקרא. אז זה לוקח גם כן השאלה הזו, זאת אומרת, איך אנחנו מקיימים את התפילה הזאת כל הזמן, את המאמץ הזה כל הזמן, בצורה, אנחנו צריכים בצורה מודעת כל הזמן, במאמץ מודע, משותף, לחזור לזה שוב ושוב, זה עבודה שלנו, זה לא יקרה מעצמו הסיפור הזה. אתמול בסדנה, אירן קורץ נתן דוגמה של רפטינג, כזה שיושבים באיזה סירה כזאת, ואפשר להיות במים שזורמים באיזה פארק מים, אפשר להיות באיזה שלולית בשכונה, ואפשר להיות ממש באיזה נער שוצף, בהימלאיה, כן, אני לא יודע אם יש שם כאלה, אבל לא יודע, בהימלאיה, סבבה. לא, והשאלה איפה אנחנו שמים את עצמנו, כי במקום שהמים שוצפים ממש, אז אנחנו מחזיקים כולם ביחד ונמצאים בדאגה מטורפת אחד על השני, ואם זה באיזה שלולית, אז אנחנו כאילו לא מרגישים שקורה, מחזיקים, אבל זה לא מרגיש כאילו איזה עבודה. והשאלה איך אנחנו לוקחים את עצמנו לתוך הנער השוצף הזה, כדי שבאמת התפילה הזאת תגיע להיות תפילה, שהיא תתממש כתפילה ולא כאיזה... איזה משהו שנמצא בפוטנציאל רק, כאילו רק בכוח. כן, נראה לי זו עבודה הדדית, כלומר הדדית בין הסירייה לבין הבורא, שאנחנו מתחילים את העבודה המשותפת שלנו בתוך שלולית, ומקיימים את הברית ברמה של השלולית, והבורא לאט לאט מגביר את הקצב. הוא ככה הופך את זה להרגש אולי. ככה בונים תפילה. איך מסדרים את עצמנו, זה מתחיל קודם כל מהברזלים, הנה, מההתחייבויות שלקחנו, מהפעולות, מזה שהחלטנו שעושים תפילה, החלטנו שעושים זום, עושים מפגשים, הכל, מזה ככה מסדרים את זה, ואז בתוך זה מכניסים את הפנימיות עד שהיא כבר נחרטת בפנים. כלומר, צריך להיות סידור גם חיצוני שמוביל לסידור פנימי, כי בתיאוריה זה יפה, אבל... אדם כל הזמן בורח מזה אם אין לו התחייבויות שהוא חייב קיים. קודם כל, רק לחזק, השאלה הזאת היא קריטית בדרך שלנו, כי כל העבודה שלנו זה לסדר את עצמנו להיות קשורים במרכז הקבוצה. מכאן הכל מתחיל. מלארגן את עצמנו נכון בעשירייה, ומשם בפנייה נכונה... איך לתת. אנחנו מתמודדים עם האגו שלנו, שבכל רגע מוחק לנו חשיבות החיבור? כל דבר אנחנו מסוגלים לעשות בחיים שלנו, חוץ מחיבור הנכון. לא חיבור של פושעים על מנת לקבל, אלא לבנות קשר הדדי ועל מנת להשפיע, שיהיה מתאים למאור מחזיר למוטב שהשפיע עליו. אז האגו שלנו לא נותן לנו את זה לעשות. איך אנחנו בכל זאת משתדלים לממש את הקשר. שברגע הבא לא נגלה את עצמנו שאנחנו כבר התנתקנו ואין לנו בזה שום עניין. כרגיל. בבקשה.
אז דבר ראשון, כל מה שהרבש כותב לנו על העבודה בקבוצה, זה חוקי טבע לממש את הקשר בינינו. עד כמה שאנחנו נתבטל כלפיו וכלפי אותם העקרונות, אז זה כבר יהיה נטייה וכיוון לקשר בינינו. ובכלל, אני בעד שניכנס כמה שיותר למגמה של כל הזמן לעשות אותו דבר. לקבוע דבר אחד שעושים. להתחיל לאלף את עצמנו מהדברים הקטנים ביותר, ולאט לאט נצליח להכניס לתור החיבור בינינו את כל העולם. אבל לא יודע, להתחיל כמו שעכשיו, אנחנו קבענו, עושים תפילה, אז כולם מתאספים באותו זמן, עושים את אותה פעולה ומתפללים תפילה. קיצור, איכשהו לאלף את עצמנו לעשות דבר אחד. כן, גם המקובלים התוו מסגרת כזאת לאנשים במשך מאות שנים. אני חושב שהמשפט זה קשור לעול וחמור למסע, שאדם הולך כל הזמן באותו כיוון. כמו אדם שקם בבוקר, הוא הולך צחצח שיניים, לא משנה מה המצב רוח שלו. זאת אומרת, אנחנו צריכים, יש לנו יסודות, יש לנו בטונדות כאלה, שאנחנו מקיימים אותם כך או כך או כך, ולא משנה בכלל מה המצב של האדם, אנחנו הולכים לזה, ופשוט מאלפים את החמור להיות בכיוון של השפעה. ומתוך זה אנחנו מעוררים את תכונת ההשפעה בנו. רק להמשיך את אותו כיוון, בגלל זה נקרא עבודה. רוב הזמן זה עבודה, זה משהו אפור כזה, לא כיפי, לא מגניב. עבודה שאתה צריך לעשות, כי אם לא תעשה את זה, אז לא יהיה מה לאכול בסוף החודש. זה אותו דבר. העבודה היא עבודה קשה, רצופה, אפורה, שמי שמחייב אותי לעשות את העבודה, זה הסירייה. כשאני באיזושהי התעוררות, אז כמו שהמקובלים ממליצים, מכניס את עצמי עוד לעומק לתוך החברה, קושר את עצמי לתוך החברה, בהחלטות, בפעולות, בתורנויות, לא חסר. והשמירה היא, בן אדם לא יכול לשמור על עצמו. לכן פה אנחנו מחויבים בברית, אחד כלפי השני. לשמור אחד על השני, לשים לב כאילו, שכל אחד חייב לשים לב על האחרים. אני לא יודע על מה, אני באמת לא יודע על מה רואים מדבר. אנחנו, העבודה הזאת שלנו היא לא אפורה, היא עבודה קסומה, היא עבודה נהדרת. אני חושב שההזדמנות לקום כל בוקר לפגוש אתכם, זה הדבר הכי שמח שאני יש לי בחיים. מעבר לזה, אני חושב שאם יוצא לנו בכלל, אם מסתכלים נכון, ויוצא לנו במשהו להיות בנטייה או בעבודה על חיבור בינינו, בחיים האלה, בכל הגלגול הזה, איפה יש דבר יותר גדול מזה, כאילו, מה, כאילו, כל החיים האלה, לאן הם מובילים את האדם? לאיזשהו קשר עם הבורא, שזה בא דרך קשר עם החברים, באסיריה. מצטרף לאבי, למרות שאני מבין היטב מה רואים מדבר על העבודה האפורה וכו', אבל זה באמת דבר מאוד מאוד משמח, כל כאילו אפילו הצלחה קטנה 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 לקראת החיבור, דבר מדהים. מה עוד? מה הייתה השאלה? אם רק האגו היה בתוך המשוואה הזו, אז באמת היינו בצרות גדולות, זה בטוח. ברוך השם יש לנו את הכוח של כוח של החברה שהוא עוזר לנו להתמודד עם כל ההכבדות של האגו, וכבר כמו שאמרנו פה מסביב לשולחן מרגישים שלקראת החגים, לקראת ראש השנה, הכוח של החברה הוא מאוד מאוד, יש פה הזדמנות אחרי הרבה מכות קטנות שנותנים במהלך כל השנה, בום, לתת איזה אחת, לשבור את העניין, ובאמת אפשר, זה יש בחגים האלה הזדמנות גדולה. מי שאוהב לקפוץ מעל הקרקע, אז הוא לא שואל למה יש כוח משיכה שכל הזמן מחזיר אותי, אלא זאת ההזדמנות שלו באמת להמשיך לקפוץ. ואנחנו צריכים לשמוח שהוא כל פעם מתגלה לנו ושאנחנו מנותקים, כי זה המקום שבו אנחנו יכולים לעבוד בחיבור בינינו, לבקש את הבורא שיאפשר לנו את זה יותר ויותר כל פעם, יותר ויותר עם משקולות עלינו, ועדיין להצליח לקפוץ ולשמוח מזה. זה מה שבאנו לעשות. כן, זה אפילו לא השאלה כאילו איך מתמודדים את זה, אלא איך לא. כל,
כל הכוח טבע, הבורא, מכוון רק לנקודה הזאת, ואת כל האנושות. אין אפשרות אחרת, אלא אי אפשר לברוח מהחיבור. כמה שכאילו בעינם כביכול היה מנסה ורוצה, הבורא, שהוא כנראה כוח קצת יותר חזק מהאדם, מכוון לנקודה הזאת. ורואים שכל הזמן מחזיקים, כל פעם נכנסים עוד פעם לעשירייה, עוד פעם לחברה, וחוזרים לאותה נקודה שבאמת שם מתגלה כל המציאות, דווקא בנקודה של החיבור, וכל שאר העולם זה איזושהי קליפה חיצונית שרק מכוונת לשם. בורא נתן לאדם אגו ונתן כנגד זה חברה, כלומר לא נותנים לאדם יותר מה שיכול להתמודד איתו, לא סתם נתן אגו כדי לשבור את האדם, או לשבור כן, אבל בצורה אחרת. ולכן חייבת לראות, כמו שדיברנו, התחייבות. התחייבות בכל המצבים, כאילו כל המצבים שאחרי זה האגו מעלה ומסדר, כאילו שהאדם ילמד איך לשקר לאגו שלו, דרך החברה. אדם לא יכול לעבוד באופן ישיר מול האגו שלו, זה עסק עבוד. רק דרך החברה אפשר לעבוד על האגו. לכן האמצעי הזה ניתן זה כנגד זה. דיברנו על הרגל שנעשה טבע, ואם יש אווירה בעשירייה, בקבוצה, שאתה יכול בזכות האווירה הזו לשמוח ברשעים שמתגלים, או בכל המצבים הכאילו אפורים או גרועים שאתה עובר באגו, אז אתה שמח, אתה בכל הזמן בהתעלות, כי אתה יודע שאתה מנצל אותם להתקדמות רוחנית. זאת אומרת, זה הכל תלוי בהשפעת הסביבה, אם יש אווירה כזו שגורמת לך להבין, שכל מה שאתה עובר ונראה לך אפור ושחור באגו, זה הדבר הכי גדול שיש בשביל להתקדם ולהתקרב לכוח העליון. בוא נקרא בבקשה מאמר בדף 48 בעניין חשיבות החברה. כתבי רבה שחלק א' עמוד 48 בעניין חשיבות החברים. בעניין חשיבות החברים הנמצאים בתוך החברה, איך להשיבם. היינו, באיזה צורה של חשיבות כל אחד צריך להסתכל על חברו. הנה השכל מהייב, אם הוא מסתכל על חברו שהוא במדרגה יותר נמוכה ממנו, אז הוא רוצה ללמד אותו איך שיתנהג במידות יותר טובות מכפי שיש לו. נמצא שהוא לא יכול להיות חבר שלו, אלא הוא יכול לקבל חברו בתור תלמיד ולא בתור חבר. ואם הוא רואה חברו עומד במדרגה יותר גבוהה ממנו, ורואה שיש לו מה ללמוד ממנו מידות טובות, אם כן, הוא יכול להיות רב שלו ולא חבר שלו. משמע שדווקא בזמן שהוא רואה חברו עומד בדרגה אחת עמו, אז הוא יכול לקבל אותו בתור חבר ולהתחבר עמו. כי חבר משמע ששניהם באותו מצב. וכך מהייב השכל. היינו שיש לשניהם השתוות הדעות, אז הם החליטו שיתחברו, ואז שניהם יפעילו את המטרה הזו ששניהם רוצים להרוויח. בדומה לשני חברים שהם משתווים בדעתם, עושים ביחד איזה עסק, ושהעסק הזה יביא להם רווחים. ואז הסדר ששניהם מרגישים את עצמם ששניהם יש להם כוחות שווים. מה שאין כן, אם אחד מהם מרגיש שהוא יותר מוכשר מהשני, אז הוא לא רוצה לקבל אותו שיהיו שותפים בשווה, אלא שנכנסים לתוך שותפות העסק לפי אחוזים. דהיינו לפי הכוחות והמעלות שיש לאחד על השני. ואז העסק הוא לשליש ולרביע. ואז לא שייך לומר ששניהם שווים בעסק. מה שאין כן באהבת חברים. כשחברים מתחברים שתהיה ביניהם אחדות, משמע דווקא ששניהם שווים,
זה נקרא אחדות. למשל, אם הם עושים עסק ביחד ואומרים שהרווחים לא יתחלקו שווה בשווה, האם זה נקרא אחדות? אלא ודאי שכל העסק מאהבת חברים צריך להיות שכל הרווחים שיכניסו אהבת חברים צריך להיות שישלטו בנכסי הון שווה בשווה, ואל יבריחו ואל יעלימו לא זה מזה ולא זה מזה. כי אם הכל יהיה באהבה וחיבה באמת ושלום. אבל בספר מתן תורה כותב שם וזה לשונו. אמנם בתנאים פועלים בהשגת הרוממות. א', לשמוע תמיד ולקבל את הערכת הסביבה בשיעור הפלגתם. ב', שהסביבה תהיה גדולה, כמו שכתוב ברוב עם הדרת מלך. ולקבל תנאי האלף, מחויב כל תלמיד להרגיש עצמו שהוא הקטן שבכל החברים. ואז יוכל לקבל הערכת הרוממות מכולם. כי אין גדול יכול לקבל מקטן ממנו. ומכל שכן שיתפעל מדבריו. ורק הקטן מתפעל מערכת הגדול. וכנגד תנאי הבית, מחויב כל תלמיד להרים מעלת כל חבר כאילו היה גדול הדור. ואז תפעל עליו הסביבה כמו שהיה הסביבה גדולה כראוי. כי רוב בניין חשוב יותר מרוב מניין. ומענל משמע שעניין אהבת חברים, איש את רעהו יעזורו, משמע שמספיק שכל אחד יחזיק את חברו כמו שהוא עמו במדרגה אחת. אבל מטעם שכל אחד צריך ללמוד מחברו, אז יש עניין של רב ותלמיד. לכן הוא צריך להחשיב את חברו שהוא יהיה יותר גדול ממנו. אבל איך אפשר להחשיב את חברו שהוא יותר גדול ממנו, בו בעת שהוא רואה שיש לו מעלות יותר גדולות מהברו. דהיינו שהוא יותר כישרוני, יש לו בטבע מידות יותר טובות. וזה אפשר להבין בשני אופנים. א', הוא הולך עם בחינת אמונה למעלה מהדעת, שבו בעת שבחר בו להבר, הוא כבר מסתכל עליו למעלה מהדעת. ב', זהו יותר טבעי, היינו בתוך הדעת. היות שאם הוא החליט לקבל אותו בתור חבר, ועובד עם עצמו לאהוב אותו, הנה מדרך האהבה הוא שלא רואים רק דברים טובים. ודברים רעים, אף על פי שישנו אצל חברו, הוא לא רואה אותם, כמו שכתוב, על כל פשעים תכסה אהבה. וזה אנו רואים שאדם יכול לראות חסרונות אצל הילדים של השכן, ועל ילדים של עצמו הוא לא רואה. וכשמדברים על הבנים שלו איזה חסרונות, תכף הוא מתגבר נגד חברו, ומתחיל להגיד את המעלות שיש לבנים שלו. ונשאלת השאלה, מהי האמת? שיש מעלות לבניו, ומשום זה הוא ברוגז כשמדברים על הבנים שלו. והעניין הוא כך, כמו ששמעתי מאבי ומורי זצל, שבאמת יש בכל אדם מעלות והסרונות. וכל אחד, היינו הן השכן והן אביו, אומרים אמת. אלא השכן, שהוא לא מתייחס לבנים של השני עם יחס כאב אל בן, היינו שאין לו אותה אהבה לבנים כמו שיש לאביו, לכן כשהוא מסתכל על הבנים של השני,
הוא רואה רק ההסרונות שיש לבנים. כי מזה הוא יותר נהנה. כי הוא יכול להראות שהוא יותר במעלה מהשני בזה שהילדים שלו הם יותר טובים. לכן מסתכל רק על ההסרונות של השני. וזהו אמת מה שרואה. אבל מה הוא רואה? רק דברים שנהנה מהם. אבל אביו גם כן רואה רק את האמת. אבל הוא מסתכל רק על הדברים הטובים שיש לבנים שלו. אבל הדברים רעים שיש לבנים שלו, את זה הוא לא רואה, משום שאין לו תענוג מזה. לכן הוא דעת התוויוק. דעת דעת מיבל. Az apa csak a gyermekének csak az érdemeit tudja látni, mert ez okoz neki örömet, és ezért ki fog derülni, hogyha valakinek megvan a barátokra irányuló szeretet, a szeretetnek a szabálya az, hogy a barátok érdemét kell látni, és nem szabad látni az ő hibáikat. Ezért, ha valaki látja a barátjának a hibáit, az nem az a jele, hogy a barátjának valóban hibája van, hanem tehát mivel a barátok szeretete valóban megvan, azonban most pedig kizárólag csak a barátnak a korrekcióját kell látni, azonban az ember ezt önmagának a korrekcióját kell, hogy értelmezze ezen belül, és ebből következik minden, tehát nem kell törődni a barát korrekciójának, a barát hibának a korrekciójával, amit az ember a barátjában vesz észre, hanem önmagában a hibát kell korrigálnia. In a love of friends. And when he corrects himself, he will see only his friend's merit. Csak a barát érdemét kell látnia, és nem a saját hibáját. Terül a cikről éppen lekéstünk, de nem baj. Hogyan jutunk el abba az állapotba, hogy ne váljunk le a kapcsolatról? Tehát még egyszer mindig ugyanazzal a kihívással szembesülünk, mondja Rav, hogyha mi azt látjuk, hogy a változásnak a forrása, a személyesnek, a globálisnak, a szociálisnak, teljesen mit nézünk, azt kell látni, hogy ez mind az egyensúlytalanság, a kapcsolatok instabilitása köztük is a teremtő között. Semmi más probléma nincsen, tehát csak ez a változásnak a problémája. Hogyan vagyunk képesek szenzitívek lenni ennek erre a változásra, tételes, lényegtelen, hogy milyen változás, és hogy azonnal egyensúlyba hozni ezeket a változásokat, milyen módon tudjuk egyensúlyba hozni, azzal, aki jó és jó cselekvő, azáltal, hogy a köztünk lévő kapcsolatot kiegyenlítjük, hogy elérjük a kapcsolatot, hogy lenullázunk magunkat. Tehát röviden, hogyan tudjuk stabilizálni tehát hogyan tudjuk a valóságot a csoport középpontján keresztül vezérelni? It feels like a continuation of the amazing workshop from. Tehát egy rendkívül izgalmas workshop volt tegnap, mondja valaki, és ott megállapítottuk, hogy nincs más hely, mint a tízes kör. That's our work. És ez a munkának a lényege. Constantly rearrange. Tehát folyamatosan el kell rendeznünk ezt a helyet. A tízes körben is hatalmas fluktuációk vannak a barátok között, nagyobb nyomás, nagyobb izgatottság, kisebb izgatottság, tehát mindenki, aki
felébredtek, akkor másokat is föl kell ébreszteni. Tehát a minden ezen múlik. Most workshopolnak. Nagyon boldog vagyok, hogy belépünk az ünnepbe, mondja a srác. Ez, hogy hogyan közelítünk ehhez, hogy hogyan tudjuk egymással elrendezni a tízes kört. Tehát nekünk állandóan a kapcsolatra kell fokuszálni, semmi más nincs, mint a kapcsolat. És ez nagyon jó, mert az egész életünket helyesen próbáljuk meg elrendezni. Ez egyfajta döntés, egyfajta precízió, ahogy el kell rendezni magunkat, még jobban, még helyesebben kell kapcsolni, még jobban kell harcolnunk a fény magunkra vonásáért. A dolognak a lényege, hogy tehát minden cselekedet, minden dolog, amiben megesünk magunkat, ez valóban a kökös szintre irányuló cselekedet. Tehát a kapcsolat az, amit mi nekünk különböző állapotban kell megélni. Tehát nyilván így kell összekapcsolódnunk egymással és a teremtővel. Tehát nekünk ebben a valóságban kell élnünk, a következő szint valóságában. Ezt kell elvinnünk egy szoros kapcsolatra egymással. A kérdés, az egész kérdés az arra irányult, hogy hogyan tudjuk alávetni magunkat minden egyes pillanatban a kapcsolatnak. Tehát annak a forrásnak, ami maga a teremtő. És hogyan tudjuk csak a teremtőre gondolni, és hogyan tudjuk megváltoztatni az életünket, hogy valóban az életet érezzük a nap végén. Tehát, hogy tegnap ugye délután befejeztük a kapcsolatot, ott folytassuk ma, tehát nyilván nincs más rajta kívül. Ez fontosan teszi a dolgot, ami számunkra, tehát ennek kell az emberi szívben megjelenni a hiánynak, amelyet megteremtettünk egymásra. És annyit kell ezzel foglalkozni, amit csak lehet. Egyetértek, ez nagyon világos dolog, érzést ad ez a cikk. Tehát megadja. Tehát a tízes körül való munka az azt jelenti, hogy nekünk éreznünk kell a különböző kapcsolatot, tehát a miakok által elmondott megfelelően mi olvassuk a Rabas cikket. Nagyon fontos a munka, amit végeznünk kell, tehát helyes módon kell elrendeznünk a valóságnak az érzékelését. Két szintje van a munkának. Az egyik szintje, hogy megpróbálunk kölcsönös cselekedetet tenni, kölcsönös imába lenni, és van egy része a munkának, ahol egyre jobban bele kell menni az egymással való munkába, tehát általában minden egyes egyének meg kell találni a kapcsolatot, mindenki a generációnak kell látnia, tehát a közösség nagyszerűségének mindenkit nagynak kell látnom, hiszen a király dicsőségét az emberek sokasága, ugye, tehát ez az általános munka, ami tulajdonképpen a szeres felebarátod, mint önmagad érzésének az alapja, hogy sokan legyünk. Hogyan tudjuk a valóságot a csoport középpontjában menedzselni? Hogyha a teremtő a csoport középpontjában jelenik meg, akkor nincsen más munkánk, mint a csoport középpontját megragadni. Tehát először is el kell jutnunk a közösségnek oda az a pontjához, ahol megértjük, hogy miért gyűltünk össze. Tehát nekünk annyi dolgot kell a kezünkbe tartani, hogy csak lehetséges. Tehát mi más lehetne a cél, mint a barátokkal a kapcsolatot, magunkat úgy kell látnunk, hogy a cél nagyszerűen látjuk. Tehát az egész keretmunkája az életünknek,
A person can't hold that. Az az, hogy az ember valóban egyszerűen megtartsa magát a közösségben és a környezetben, és meglegyen az irányítási pontja, amelyre csak lehetséges, állandóan arra visz bennünket, hogy a kapcsolatban legyünk. Amikor a cikket olvassuk, akkor nyilván értenünk kell a barátok emelkedését és süllyedését is. Tehát, hogy van a közösség, meg kell alkotnunk egymás között egy kapcsolatot, amely kötelez bennünket, a környezet, amely kötelezi az embert a munkára. Tehát nyilvánvalóan az ember nem akarja érezni, ami történik, tehát az embernek haladnia kell, és minden nagyszerűnek kell éreznie, és érezik egy, hogy minden kérdés, amit a leckés során arra feltesz, az erre irányul, tehát amikor nem is érezzük, hogy a kapcsolatot növelje. Tehát amikor a jó érzések elillannak, még egyszer, tehát a környezet az egyetlen, amikor valóban ki tudjuk, ki kell építenünk az erőt, amely nyomás alá helyez bennünket, és arra van szükségünk, hogy érezzünk egy belső kötelezettséget egymás irányába, valóban azon a szinten emelkedjünk, ahol valóban kényszeríthetjük magunkat a tízes körben való spiritálisra való felelősségére. Rav. Tehát mondjuk, hogy elértük a kapcsolatnak egy szintjét egymás között, és ennek megfelelően azt érezzük, hogy hogy egyensúlyban vagyunk. Tehát nekünk növelni kell a köztünk lévő kapcsolatot, az Achrisénán keresztül gyorsítanunk kell, vagy Isten mentsen el kell hagynunk a kapcsolatot, negligálnunk kell, távoznunk kell a kapcsolatból. And we will be rewarded, who knows when. Tehát advances towards the connection. Hogyan fogjuk elérni, hogy hogyan mehetünk előre? Right now, when we are in this relatively balanced. Tehát nyilvánvalóan egy bizonyos fajta egyensúlyi állapot jelenik meg egymás között. Tehát hogyan fogjuk megerősíteni a kapcsolatot egymás között, mivel amikor gonosz hajlamunk, az folyamatosan működik és növekszik. Tehát hogyan tudunk nem elveszteni. Tehát hogyan tudjuk azt, hogy ne veszítsük el a kapcsolatot egymás között, csak növekedjen az minden alkalommal. Tehát nekünk folyamatosan kutatni kell azt, hogy soha nem lehetünk tehát ez az állapot, ami nekünk állandóan benne kell lennünk, nyilvánvalóan az a kérdés, hogy lehetünk-e valaha valaha elégedettek. A fő probléma, tehát nekünk éreznünk kell ezt, ennek az eredményét, tehát és végig kell gondolnunk, hogy hogyan tudjuk felébreszteni az atmoszférát egyre jobban, hogy soha ne dőljünk hátra. Ez azt jelenti, hogy nekünk állandóan abban az érzékelésben kell lennünk, hogy cselekszünk. Következő srác, nekünk állandóan növelnünk kell a barátok érdemeinek az erejét, ahogy érzékeljük, és így kell átvennünk a barátnak a hiányát, így kell egyre jobban hozzákapcsolódni, mert hogyha már kapcsolódva vagyunk, akkor nekem erőfeszítést kell tennem, hogy elérjem a kapcsolatnak mindig ugyanazt a szintjét, amit már egyébként egyszer elértünk. Én azt gondolom, Rabas különböző cikkekben erről ír. Ez a kapcsolatnak a sorrendje, tehát az embernek látni kell a cél nagyszerűséget és a barátok nagyszerűséget, hogyan kell növelnünk mindent a barátok irányába, tehát meg kell tenni mindent, amit meg tudunk tenni,
hogy ne okozzunk csalódottságot, hogyan fejleszthetjük ezt. Tehát a folyamat, amin az ember keresztül megy minden pillanatban, az hogyan menedzselhető. A kérdés az... Tehát itt nagyon sok vélemény van. Tehát a cselekedetnek egy bizonyos sorrendjét kell megragadnunk, amely a tökéletes felé vele egy rabnak. A kérdés arra irányul, hogy hogyan érezhetjük a teljességet, és hogyan biztosíthatjuk, hogy a teljesség az soha ne illanjon el. Tehát ha elérjük az egyensúlyt, akkor innen hogyan lehet folytatni? Ugye ez Lior Gur volt. Tehát nyilvánvalóan nekünk a magasabb szintű tökéletes erőkkel beszélnünk. Egy olyan állapotról, amit ha elérünk, akkor nyilvánvalóan a felső tökéletességhez kell kapcsolódnunk. Tehát nyilván az ember nem magát ébreszti fel, hanem a közössége ébreszti őt. Ez a legfejlettebb állapot, tehát nekünk állandó hiányban kell lennünk. Nem teljesen világos, mondja a srác a válasz, de van itt egy irányultság, amit meg kell tudni ragadni. Tehát mi valóban a balvonat kell felébreszteni. Tehát nyilvánvalóan de amikor főzünk, akkor ugyanúgy szükségünk van mindenféle eszközökre, hogy az étel elkészüljön, ugyanígy eszközök kellnek az eladáshoz. Tehát a világot is állandóan kutatnunk kell a világnak, valóban nincsen szükség korrekcióra, nekünk van szükség korrekcióra, hogy érzékeljük a világot. Tehát nyilvánvalóan ez azt jelenti, hogy valami módon kapcsolódnunk kell a világhoz, mint a gyerekek, és úgy kell látni a következő szintet. Hogy azt látsuk, mit akarunk elérni. Hát erre mondja Baha Szalám, hogy ne elégjétek meg az érzékes nélküli gyermek állapotában, hanem valóban próbáljunk meg elérni valamit, mert az egónk az így lehet elcsendesíteni. A földi szinten, mondja a srác, az, hogy fent tudjuk tartani valamit, állandóan újra és újra az előző állapotban visszavonást kell tartani, nyilvánvalóan. Tehát nekünk elég csapást kell kapnunk ahhoz, hogy ne akarunk visszatérni a kapcsolatok hiányához. Tehát a félelmet érezni kell, ezt kell fenntartani a köztető kapcsolatok keresztül, és nekünk csak a cél nagyszerűségére kell fokuszálni, a teremtő nagyszerűségére. És nekünk állandóan a teremtőre kell várnunk, van egy szabály, ami a következő szintre vonatkozik. Tehát mindig a bal vonal tárul fel a következő állapotban, és ezt nekünk ismernünk kell, mondja a srác. És én azt gondolom, hogy Rav. Na, olvassuk a Barátok Szeretet című cikket. A Barátok Szeretete. Hát ezt ismerjük, gyanítom. Barátok szeretete, orra levő olvas. Tehát Rabas írásai, mondják az oldal számot. És van egy ember, aki bolyong a mezőn, és egy másik ember megkezdi. Mit keresel? És ő pedig azt mondta, hogy én a barát, én a testvéremet keresem. És mondja nekem, hol láttad az eltévedt nyájat? Tehát egy ember a mezőn bolyong, ez arra helyre utal, ahol ami a világ fenntartásának a mezeje, és a mezőn való munka, amely az ásás, a felásás, a különböző munka a földet. Tehát nyilván ezt hatalmas örömmel kell végezni, mert ezt mondjuk, hogy ez az a mező, amit az Úr áldása kísér. Bala Szolam pedig elmagyarázza a számunkra, nem Bala Turim, elmagyarázza a számunkra, kijavították, hogy az ember, aki a mezőn kóborol, az az értelembe bezárt embert jelenti, ami nem a helyes
megközelítés, és ez jelenti a mezőn való bolyongást, hogy az ember az értelme van elveszve. El kell jutni egy állapotba, ahol az ember megérti, hogy soha nem érheti el a célt, amit el kell érnie. És amikor az ember megkérdezi tőle, hogy mit keresel, ez azt jelenti, hogy ön tud neked segíteni. A válasz pedig az volt, hogy én a testvéreimet keresem. Hogy együtt legyetek a testvéreimmel, azaz egy csoportba leesek, a barátok szeretetei pedig működjön a csoporton belül, hogy képes legyek azt az utat követem, hogy az Isten házába vezet. Ezt az utat pedig az adakozás útjának nevezzük, és ezen a módon az ember a saját természete ellenében halad, hogy képesek legyünk ezt megtenni, nincs más mód, mint a barátok szeretetére való fókuszálás, azaz mindenkinek követnie kell a barátját, és az ember pedig azt válaszolta, azt, hogy Rashbi is interpretálja ezt, hogy ő maga levált a testvériségről, azaz, hogy nem akart kötelékben lenni egymással, és ez a végén azt okozta, hogy Izrael számüzetésbe került Egyiptomban, és amíg Egyiptomból nincs meg a megváltás, nekünk állandó magunkra kell vonni a csoportba való belépést, és a barátok szeretetére való irányultság megszerzését, és ezáltal elnyerhetjük az Egyiptomból való kivonulást és a Tóra megszerzését. Hogyan ábrázolhatjuk, mondja a csoport középpontját, ahol úgy, hogy ez volt az, amire a Jákob lajtorjája le van támasztva. Tehát hogyan építhetjük a csoport középpontját, amin a Jákob lajtorjája áll, a létra, a szulám, ugye? A csoport középpontja, az a kapcsolat középpontja, a pont, ahol mindannyian kapcsolatban vagyunk, és ezen áll a létre. Tehát ez, amire a középső vonal ki van építve, ezt kell megközelíteni a felső erővel, itt kezdünk el majd fölkapaszkodni a kapcsolatnak a következő szintjére. A teremtő palotájához, a szentség palotájához, bárhogy nevezzük is. A dolog a cél nagyszerűségével kezdődik. A teremtő feltárulása valamely csoport középpontján keresztül nyilvánul meg. Tehát a kérdésben ezt kell megérteni, hogy hogy tudjuk ezt a helyet stabilizálni egymás között. És a cél nagyszerűségnek megfelelően meg kell, hogy értsük, hogy a cél A csoport önmagában az az erő, amelyik segíteni tud nekünk ebben. Tehát az igény, amit minden barát érez, a barátok szeretetére. Ez az, hogy a csoportnak föl kell épülnie, ezt az igényt kell a csoportnak közösen kiépítenie. Hogyha mi a célt, és saját célunkat teszünk, a közös célt, az a formaegyezés a teremtővel, akkor elkezdünk egymásnak adakozni. És ebben az adakozásban, amiben összekapcsolódunk egyébként egymással, felfedezzük az ellenállást, az ellenálló erőt, amely arra nyom, hogy összekapcsoljuk egymással, és ha ezen a két dolgon egyszerre kezdünk el dolgozni, akkor megkapjuk azt az erőt, ahol valóban tudunk egymással dolgozni, szembesülni tudunk a zavarokkal, ami fölé kell emelkedni, de pontosan a barátok adják ennek az erejét, akik valóban a barátoknak akarnak örömet okozni. Nekünk, mondja a kölkös srác,
Nagyon sok dolgot kell itt ábrázolnunk a csoport középpontjában. Tehát ez, erre vannak képek, amiket mindig megbeszélünk, ilyen a, az embrió, ilyen a málna szem, nem teszem be az a szó magyarul, tehát ez, amikor a szívnek összekapcsolódik, tehát erre van szükségünk, hogy valóban ezeket a mintákat a szíve lévő ponthoz illesszük, és hagyjuk, hogy a fény ragyogjon rajtunk. Jákob lajtorjája ugyanis, de nem is tudjuk, hogy micsoda, nekünk látni kell, hogy ez adja meg a Rav. A Jákob lajtorjája, az a 125 szint, mondja Rav. A spirituális emelkedésnek az ereje, az a csoport középpontjára van letámaszva, mondja Rav. Tehát el kell érnünk a csoportnak a középpontját, össze kell kapcsolódnunk, és akkor mindenféle zavarokon keresztül elkezdünk még jobban összekapcsolódni a problémák felett, és emelkedünk. Aztán megint nesekjönnek, akkor újra fölmászunk egyre magasabbra. Tehát egészen addig, amíg nem korrigálunk mindent. Tehát a megfelelő hely az a létrára, a létrák a kiépítésére, az kizárólag a köztünk lévő kapcsolat pontja, nincs is más helyünk, ahol ezt kiszámolhatnánk. Tehát a zavarok azok a kapnakarásra válaszként érkeznek, mondja Roy a zenésrác, és akkor a csoportnak az ereje, a tízeskőnek az ereje, hogy azt Rav elmagyarázta, mert ezen keresztül képítjük a második szintet, a következő lépcsőt, a létrám. Ez a létra, az a jobb és a bal vonal, tehát két függőleges oszlop között vannak a létrafogók, a jobb és a bal vonal között, és el kell érnünk egy állapotot, ahol úgy haladunk előre, mint egy öreg ember, amikor nem a csapásokon keresztül haladunk előre, hanem nekünk állandóan a hiányunkat kell kutatni egy új szinten, ez a jelentése, ugyanis az apicsin ennek a felgyorsításnak. A kérdés csak az, hogy hogyan tudjuk a hiányt állandóan felemelni, mivel a természet állandóan erre kötelez bennünket, a saját természetünk is állandóan a kielégülés keresünk. Így van, tehát nyilván két vég közé van zárva ez a két szélsőség, a jobb és a bal, nyilvánvalóan csak az egód működik a két szélsőség között, nekünk el kell jutnunk a csoport középpontjához, és ez a két erővel kell együtt működnünk és dolgoznunk. Így kell kiértékelnünk ezt a két erőt, ami össze van kapcsolva, és így kell oldalról néznünk ezt, ami történik, tehát a barátokkal együtt kell haladnunk. Tehát ez a kapnakarást az, ami egyfajta emelkedést ad nekünk, és együtt vagyunk képesek ezzel az erővel együtt haladni. Két dolog, amely nagyon fontos a munkánkban. Egyrészt, hogy az egónk állandóan távol lök bennünket a kapcsolattól, a tízes pedig mindig visszavezet a kapcsolathoz. Ez az, hogy nekünk folyamatosan kérdezni kell magunktól, hogy mi miért történik, tehát nyilvánvalóan. Tehát az egész életünket ennek kell alárendelni, hogy fölmásszunk ezen a létrán. Tehát ez az, ami visszavíz bennünket a fókuszba, Rav. Rav. Mi pontosan az, tehát az, ami a bolyongó embert a mezőn a helyes helyre irányítja, az a tízes kör. Tehát, de mi az az állapot, ami hiányzik, vagy mi az a vizsgát, ami hiányzik annak, aki bolyong a mezőn, aki úgy érzi, hogy bolyong a mezőn. Mi történik azzal az emberre? És hogy lehet visszavezetni a egyensúlyból? Tehát nincs más rajta kívül, az egy kölcsönös edény a mindent megteremtett
the same breath, a person could be mistaken in that, that he can start ascribing force to the ten or to the friends. Tehát nyilvánvalóan a tízes körnek az ereje az, amelyikre állandóan emlékeznünk kell. Tehát ez az egyetlen eszköz, ami a teremtő felé tud bennünket fordítani, és az egyetlen erő, ami az egész valóságot elrendezi, és amit tenni tudunk, az mind annak érdekében történik, hogy tulajdonképpen örömet tudjunk okozni egymásnak és ezen keresztül a teremtőnek. Tehát nyilván a csoportra van szükségünk. Tehát a végső szinten kell összekapcsolódnunk, és biztosnak kell lennünk a teremtővel való kapcsolatban. És nekünk nyilván pontjáról a kapcsolatnak, de a kapcsolat csak a csoportban lehetséges, mert a csoport kapcsolat bennünk a teremtőhöz. Tehát ez az, amiről beszélhetünk. Nyilván semmi más nincs, mint az egónk. Az egyetlen dolog, hogy hogy jutunk túl a problémákon, nekünk állandóan kell emelnünk ezt, tehát így haladunk előre egyik lépést a másikba. Tehát nekünk nem szabad megelégednünk az előző állapotunkkal, tehát a barátok felé kell fordulnunk, és látnunk kell, hogy mennyire vagyunk messze a folyamattól, hogy az ember valóban magára húzza a reformáló fényt, egyre jobban fel kell tárulni a képnek, tehát az embernek érezni kell a fényt. Tehát a sötétség az, ami majd fényé fog átalakulni. Igen, mi a mezőn bolyongunk, tehát nyilván a világcsoport az a mező, amin keresztül nekünk előre kell haladnunk. Tehát az embernek nem szabad megfeledkezni erről a fajta mezőről. Tehát nekünk az adakozásnak az erejét kell megragadni, ez ne tűnjen előlünk. Tehát az egyetlen dolog, ami meg kell, hogy maradjon, az a kapnakarásra, és a kapnakarásnak kell kitöltést találni. Nyilvánvalóan a célnak nem szabad eltűnni, különben nem érezhetjük a csoportnak azt a belső elkötelezettségét, hogy vissza tudjunk térni a munkának a helyére. Tehát nekünk állandóan a szabályokat kell beállítanunk a spétes úton, hogy megfelelően tudjuk előre haladni. Tehát nekünk készíteni kell magunkat arra a helyre, ahol a kapcsolat fenntartható. Tehát nyilvánvalóan a teremtő által áldott helyen kell megtalálni egymást. Én nyilvánvalóan az embernek meg kell értenie, hogy hogy lehet szolgálni az utat, és hol van az az edény, amihez oda kell kapcsolódnunk. Tehát nyilván kifelé kell adakoznunk, ez egy nagyon fontos kérdés. Rav, mi a kapcsolat a között, hogy megtartjuk a 613 parancsolatot és a csoporttal való kapcsolatot, tehát a szövetséget? Tehát mi a kapcsolat a 613 parancsolat megtartása és a szövetség megtartása között? A kapcsolat az az, ahogy ezt én látom, ahogy a barátokkal kell kapcsolatban, tehát ők hozzám kapcsolnak, és ezt tekintető úgy, hogy parancsolat, tehát nekem valóban mindezt vissza kell vezetnem az adakozásra. Nyilvánvalóan a teljes munkánk az az, hogy állandóan a kapcsolatra kell irányulni a vágyaimat. Tehát nekem látnom kell, hogy a barátok korrigáltak, csak én nem vagyok korrigált. Tehát minden erőfeszítés, amit a parancsolat felé teszünk, az közelebb visz bennünket a kapcsolatot. A 613 vágy és a kapcsolat köztünk, ez az, amit korrigálnunk kell, és minden egyes vágy a kapcsolatban valóban egy-egy új állapotot jelent, és ha nem világos a számunkra, hogy mit kell tennünk, nyilvánvalóan látnunk kell, hogy ez
ez az a mód, ahogy érzünk el, tulajdonképpen az egész workshop egy kérdésről szól, és nekünk egyetlen pontra kell fókuszálnunk, erre kell fókuszálnunk a munkát, és miért vagyunk ezen a ponton, mindig a reformában fényt kell ebben a pontban magunkra vonni. Mindenkinek minden vágyat erre kell irányoznia. A Tóra legfontosabb parancsolata, hogy szeress fel a barátodat, mint önmagad. Ez az, ahol a szövetséget meg lehet ragadni. Tehát a teremtmény nyilvánvalóan a helyes formát mutatja az adakozásnak. Tehát minden parancsolat az arra kell, hogy irányuljon, hogy az adakozást meg tudjuk tartani, és elérjük a szövetséget, amely már létezik köztem és a teremtők között. Tehát nyilván ez a fény és az edény működése, amiről itt szó van, amely egyetlen cselekedetben működik a tízes körön belül, és a teremtő teszi ezt teljesen a kitöltéssel, amikor megadja nekünk a képességet, hogy tehessünk valamit. Az adakozás minőségén keresztül, ami tényleg valami nagyon nagyszerű dolog. A parancsolat valójában egy cselekedet, amit mi a kapcsolaton keresztül érünk el, tehát minden egyes alkalommal, amikor a kapcsolatra irányulunk, akkor tudunk, hogy egy parancsolatot tartunk meg, tehát ez kötelez bennünket a szövetségnek a létezésre és megtartására, amilyen mértékig mi a kapcsolatra irányulunk, és azt is követeljük a teremtőtől, akkor a teremtő nyilván segít bennünket abban, hogy megtartassuk ezt a szövetséget. Én azt mondtam, hogy a parancsolat az a köztünk lévő kapcsolatnak a gyakorlati végrehajtás, és mindig, amikor végrehajtom a kapcsolatot, akkor kötelezem a teremtőt, hogy segítsen megtartani a közösen megtartott és eldöntött kapcsolatot. Minden egyes parancsolat, amit végrehajtunk, az tulajdonképpen egy korrekció, egy újabb erőfeszítés az úton, és ezen keresztül építjük a spirituális fejlődésnek a létráját, és akkor szükségszerűen minden egyes parancsolat, amit mi végrehajtunk, ez kötelez bennünket egyre jobban a csoport felé fordulásra. Minden korrekció, amit végrehajtunk a vágyainkon, azt okozza, hogy egy nagyobb kötelezettséget érezzünk a tízes kör irányába, hogy a valódi kapcsolatot tárjunk föl egymás között, és ez kötelez bennünket arra, hogy megtartsuk a szövetséget. Rav. Ma we come to a special day. Egy különleges naphoz értünk. 5777 years ago. 5777 évvel ezelőtt egy teremtmény ebben a világban. Adam. Akit Ádámnak neveztünk. Since he discovered the upper force. Felfedezte a felső erőt, és formaegyezősödött vele, és ezzel hasonlóvá is került vele a felső világgal. Tehát mit kell tennünk annak érdekében, hogy mi Ádám fiaivá, Bnei Ádámmá váljunk? Hogyan kell emlékeznünk erre a napra? Az ő születésének a napjára, ugye? Ami tulajdonképpen a mi születésünk napja. Please. Na? Where would we feel this concept of? Hol érezhetjük ezt a koncepciót, amit Ádámnak nevezünk? Hogyan jelenik ez meg nekünk? We will
have a birthday, if we... Nyilván ez a születésnap. Azt pont arra emlékeztet, hogy nincs más valóság, mint a barátok, és hogyha mi kötelezzük magunkat, hogy legalább egy-egy percre fenntarjuk kapcsolatot. Hogyha érezzük, hogy nincs más az életünkben, mint ez. Ha mindent ehhez kapcsolunk, a köztünk lévő kapcsolatnak a kialakítása az. Ha mi ezt akarjuk, hogy minden vágyunk korrigálva legyen az adakozásra, akkor építjük ki a közös edényünket erre. Tehát mi mindig a hiányról beszélünk, a hitkelőből, az összeolvadásból, ahol megadjuk egymásnak a hiányt, és ezzel kötelezzük magunkat mindenféle módon, hogy odaadjuk egymásnak a hiányt. Ez a legfontosabb dolog a számunkra. Ez az, amire épül az életünk, ez az, ami felé haladunk, ez az, amiben be kell fektetnünk, nincs más ezen kívül semmi. Egyszerű, ez a cél. Tehát a hiányon túlmenően nincs más, tehát ez a legfontosabb dolog a számunkra, a rossosanakor valójában ez a születés, a kabala bölcsességének rossosanak. Ez a bölcsesség 5775 éve létezik, és mi részei lehetünk, és büszkék lehetünk, hogy a részei vagyunk. És egy nagy születésnapi parti tulajdonképpen, amit tennünk kell, de komolyan mondja a srác, éreznünk kell a nagyszerűségét, a felemelkedett lehetőséget, amit a Teremtőtől kaptunk, hogy olyan az Ádám, aki 5776 évvel ezelőtt igazi emberré vált, mi ezt követessük az úton. Én Rosh Hashanah akkor születtem. És boldog vagyok, hogy ez a születés új értelmet kapott. It would be truly something worth celebrating, something exciting. Hogy valóban úgy érzem, hogy valami nagyon izgalmasat ünnepelhetek minden születésnapon, és nem csak ma, amikor az ünnepnek az első estéje van, tehát nagyon boldog vagyok, itt lehetünk a workshopon. Where's the midwife? Ugye ma van az ünnep első estéje, csak mondom. Tehát nyilvánvalóan nekünk csatlakoznunk kell az ünnepi világához, ahogy ezt a barátok mondták, és érezhető, hogy ez egy nagyon különleges lehetőség van itt, hogy a világon minden barátunk együtt van velünk. És ezen a módon kell folytatni az ünnep állandóan fölemelkedik, tehát hogyan lehetünk boldogok, hogyan tudunk hálát ennek a lehetőségnek. Tehát valóban ezt a kabala bölcsességének ez a születésnapja. Ez egy különleges születésnap, mert csak a csoport középpontjában lehet ezt megünnepelni. Tehát nyilván a csoport középpontján ez a hely, ahol a születésnapi parti van, magyarán. Lió szavaihoz kapcsolódva éreznünk kell ezt az atmoszférát. Rav, hogyan tudjuk mi ezt az estét elrendezni? Adam Harishonnak hogyan ünnepeljük meg a születésnapját? Komolyan beszélek, magyarán. Hogyan tudjuk elrendezni ezt a napot? Hogyan fogjuk énekelni a boldog szüli napot, magyarán? Tehát a Happy Birthday to you-t énekelve, ezen túlmenően hogy tudjuk elrendezni ezt a napot? Hogyan tudjuk ezt az ünnepet ünnepelni? Ez egy komoly kérdés. Tehát pontosan ez a pont az, ahol össze kell kapcsolódnunk. Ez nyilvánvalóan meg fogunk egy poharat a barátaink. Akkor együtt adunk hálát a Teremtőnek, hogy
ennek a teremtménynek megadta azt a módszert, amelyen keresztül kapcsolatba kerültünk egymással, és hogy hálák lehetünk a lehetőségért, és imádkozhatunk. Hogy emberé válhattunk, hogy egyet a hatalmas csapással haladt előre az egész világcsoport az életben. Minden egyes születésükor éreznünk kell, hogy az, meg kell koronáznunk ezt a napot a teremtő fontosságával, a lehetőség fontosságával, hogy ez az utunk, a közös utunk, és hogy ugyanabban a hálában lehetünk. Ez kötelez bennünket, mondja a Schwab, hogy ugyanezt a szövetséget tartsuk meg, amit ma elértünk, és hogy ima az, ami összekapcsol bennünket, a mi közös imád. Hogy ezt a lecke elején is elmondtuk, hogy kérnünk kell a Teremtőtől, hogy az egész világcsoport egyedényé váljon. Hát sosem az elejét nem hallottuk, nem volt internetem. Bocsánat, barátaim. Tehát egy jó egoista mindig látja a zavart maga körül, mondja a srác. Tehát látni kell, hogy Ádám 5776 évvel ezelőtt megszületett, ugye ez 5777. születésnapja. Nekünk megvan a 10-es körünk, a támogató rendszerünk, és megvan a követelésünk, a legegoistább követelésünk, a legegyszerűbb követelésünk. Tehát egyszerűen azt akarjuk a Teremtőtől, hogy a Rosh Hashanakor nyissa fel a számunkra, hogy meg tudjuk változtatni ezt a világot. Ez a születés, amit egy ünnep, amit egy imával fogunk ünnepelni. A hála szavai lesznek az elsők, hogy olyan állapotban tudunk egy ilyen csodálatos közösségben, egy ilyen irányultságban dolgozni, hogy valóban megkaptuk a belsőségét ennek a munkának, a követelését, a felébresztést, hogy valóban hatalmas, hosszú felkés után eljuthattunk a születésük, és ezt felülről fogják kinyitni a mi vágyunkra alul, és akkor csak a sóvárgás kell felemelni, ez az igaz ünnep. Tehát én minden születésnapomon szoktam ajándékot vinni, ahova megyek. Annak érdekében most is meg tudjuk tenni. Néhány dolgot végre kell hajtanunk, tehát a mai születésnapra. Tehát kutatnunk kell, hogy milyen ajándékot adhatunk. Mindig egy újabb és újabb üzletbe lépünk, egyre több erőfeszítést teszünk, amíg nem találjuk a legfontosabb ajándékot. Tehát, de a szándék a legfontosabb dolog, mondja Lior. Tehát a délutáni lecke után nem túl sok idő, ugye nekünk az ajándékot kell kutatnunk, amit egymásnak adunk, amennyire lehetséges nekünk az imát kell felemelnünk, hogy mindannyian érezzük a fontosságot. És kevés időnk van viszonylag, hogy átadjuk ezt az erőt egymásnak. Lior folytatva, ha meg tudjuk ragadni ebben a misszióban az egész világcsoportot, akkor a világcsoport hogyan köt, tehát a lecke végétől egészen a délutáni leckéig, hogyan tudjuk állandóan egy vágyban lenni, tehát hogy milyen lépést kell megtennünk, hogy a célt elérjük. Erre van szükségünk tulajdonképpen, a tízes körrel találkozunk, és egy igazi példát kaptunk pénteken. Rav, olvassuk a közösség célját Rabastól. Rabas írásai, a közösség célja. On page 12. Purpose of society 2, page 12.
Mivel az ember egy edényjelet létrehoz, amit önszeretetnek hívunk, az ember nem tud követni semmit, mert nincs saját magára irányuló előn, mert enélkül nem tud egy millimétert sem előradni, kizárólag csak akkor, ha eléri a teremtővel összetapadást, amely a forma egyezés elérése, és mivel az ő természete miatt szüksége van egy közösségre, amely egy hatalmas erőt ad ehhez, hogy együtt tudjon dolgozni velük, hogy lenullázza a kapni akarását, amit gonosznak tekintünk, és hogy képes legyen a cél elérésére fordítani ezt, amiért az ember meg lett teremtve. Ebből a célból a közösségnek olyan egyénekből kell állniuk, akik egyetértenek nagymértékben abban, hogy ezt el kell érniük, és akkor az összes egyén egyetlen hatalmas erőt képez, ahol önmagán belül vívja meg mindenki a harcot, mivel mindenki integrálódik mindenki másba. És így minden egyes ember egy hatalmas vágyat visz be ebbe a rendszerbe a cél elérése érdekében, és amikor egymásba integrálódnak, minden egyes embernek le kell nulláznia magát a többiek előtt. Hogyan lehetséges az, hogy with the help of the others. Hogyan lehet az, hogy senki nem tud túlépni a saját gonoszságán, csak a többiek segítségével? Tehát az ember, mindenki, mondja, maga harcol a kapnakarás ellen, de csak akkor tud túlépni ezen, hogyha a többiek segítenek. Tehát hogyan lehetséges az, hogy egy ilyen állapotba kerüljünk? Hogy lehet az, hogy egy ilyen állapot megadatik? Na, rajta. Mi ezt értjük, érezzük, törekszünk erre, tehát hogy valamilyen módon dolgozni tudjunk ezzel, hogy az én gonoszállamom nem az én gonoszállamom, mondja a rab, hanem nekem a tízeskor elejében kell ezt fenntartani, és hogyha én a tízes körnek vagyok a része, akkor látom meg igazából a gonoszállamot, de különben nem is látom meg egyedül. Tehát soha nem jutok el a gonoszállamom feltárásához. Oké, mondja a rab. Maybe read again. Na, olvasd el még egyszer. Tehát a közösség célja kettő. Az ember egy edényre létrehozva, amit önszeretetnek nevezünk, amikor az ember semmit nem tud cselekedni, amiben nem lát saját előny, nincs motivációja, hogy a legkisebb mozdulatot is tegye ezért a célért, anélkül, hogy lenullázza az önszeretetét, lehetetlen elérni a dvekutót a teremtővel, az összetapadást, a formaegyezést, és mivel ez ellentétben van a saját természetünkkel, szükségünk van egy közösségre, amely megadja a hatalmas erőt, hogy képes legyünk együtt dolgozni a gonosz lenullázódásán, és ezáltal el tudjuk érni a célt, amiért az ember meg lett teremtve. Ebből kifolyólag a közösség egyénekből kell, hogy álljon, akik hatalmas mértében egyetértenek, hogy el kell érniük a kölcsönös célt, és akkor az összes egyén egyetlen hatalmas erővel összeolvad, és nem kell harcolniuk egymással, mivel mindenki integrálódik mindenki másba. Így minden egyes ember egy hatalmas vágyat talál magában, hogy elérje a célt, amely erőt a többiektől kap. Tehát ez az első szint, ahol képessé válunk felemelkedni, ami azt jelenti, hogy felemelkedek a saját kapnakarásom fölé, ez az emelkedésnek a lényege.
arm myself with the strength of my entire. Hát hogy olyan fog ez erőt kapni a közösségemtől, a tízes köröm, az, ami erőt ad. Let it be clear. Legyen világos ez, mondja Rav, hogy minden más cselekedet, az csak időveszteség, amit nem erre fordítok. Hát milyen más cselekedet lehetne, mi az, amit még gyakorlatilag meg tudunk tenni, annak érdekében, hogy integráljak a barátokba, és túllépjek az egyéni egómon, és fölemelkedjek az első szintre. Tehát hogyan gyűjtöm össze a barátoktól az összes erőt annak érdekében, hogy túlemelkedjek a saját egómon és elérjem az első szintet. Hát nekünk arra van szükségünk, hogy az egóval mindenféle trükköket játszunk, tehát arra van szükségünk, hogy az irigység megjelenjen bennünk, hogy folyamatosan megteremtsük az irigységet, hogy előre akarunk haladni, mert ez fog bennünket motiválni, hogy folyamatosan irigységet teremtsünk a tízes körben, tehát hogy valóban. Go for something very practical. Tehát itt valami nagyon gyakorlati dologgal kell stabilizálni ezt, amivel előadunk. Tehát egyszerűen egy engedélyeznünk kell, hogy mindig nyomásra helyezzen bennünket a tízes kör, a csoport. Azért, hogyha ők megnyomnak bennünket, akkor ezt nekünk mi ezt követjük. Tehát ez mindenki egy ilyen zöld lámpát ad. To build a society that it has. És így kell kiépítenünk a közösséget. Actions that a person is committed to. A cselekedeteket, amire az ember kötelező van. Már ez most így működik, tehát nekünk éreznünk kell, ahogy a csirka az inkubátorban érzi, hogy belépett valaki a közösségbe, és éreznie kell, hogy mindent megfelelően kell éreznünk kell, tehát az ember valóban érezze ezt az inkubátor hatást. Tehát valóban, hogy a Rav mondta, a gonosz állam, amikor megjelenik az embernek, akkor ennek megfelelően megjelenik a tízes kör ereje is. Tehát azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos pont. Rabos elmondta azt, hogy ez egy nagyon nagy komoly erő kell. És nyilvánvalóan, ha megvan ez az erőnk, akkor mi történik? Csak is, amikor összegyűjtjük, megkapjuk a cél nagyszerűségét egymástól, akkor kell éreznünk, hogy minden ember a saját hiányával jön a csoporthoz. Ez, ami létezik bennem, tehát egymás között érezzem az erőt, ez egy nagyon fontos dolog, mert ennek megfelelően kell éreznünk, hogy a kapnakarásnak le kell nullázódnia, ahogy a kicsi lenyomázzuk a nagy előtt. Igen, ez valóban úgy fog rajtam dolgozni, hogy nekem a barátokon keresztül éreznem kell, hogy a barátoktól kell erőt kapnom mindenhez, és hogy valóban ez megtörténjen. Két aspektusnak kell megnyilvánulnia. Az egyiknek, hogy le kell nullázni magam a barátok irányába, tehát nyilvánvalóan legyen, bármit is jelentően, hogy le kell nullázódnom a barátok felé, másfelől pedig meg kell kísérelnem a tízes kört előre vinnem, hogy hogyan tudok előre. Ezzel a két dologgal hogyan tartom meg, mi a jele, hogy megfelelő dolgot fektettem be a tízes körbe a barátaimba, hogy őktől megkapjam az erőt a saját egóm fölé való emelkedésben. Tehát mi a jele, mondja Rav, hogy a barátokba befektettem, és ezért erőt kaphatok tőlük az egóm fölé emelkedéshez. Hát valószínűleg a teremtés, vagy az ego fölemelkedés pont ezt jelenti. Tehát ez a legfontosabb dolog nekünk. Helyes választ kell adnunk a kihívásra.
that he got strength from the group. Tehát így kapok erőt a csoporttól. Tehát nekem éreznem, hogy ez a munka, ez csak akkor lehetséges, ha hozzájuk tapadok, hogyha valóban állandóan megpróbálok velük egy olyan állapotban lenni, amikor valóban minden energiát a velük való összetapadásra fordítani. Pozitív oldalról azt kell látnunk, hogy minden gondolat, amit erre irányoztunk, azt állandóan arra kell invertálnunk, fordítanunk a tízes körben, a spirituális céllal kapcsolatosan, hogy az egónk az nem fog oldalt változtatni, tehát mi mindig egoista formában fogjuk érzékelni az egónknak a működését, és a tízes körben az, a maga az élet az olyan módon fog működni és fejlődni, hogy az egónk állandóan növekedni fog. Ó, nekem megvan az ima lehetőségem, mondja a közös rád, hogy stabilizáljam magamban a közös imát. Én azt gondolom, hogy eleget fektetem el vagy sem a barátokba. Ez pontosan az erőben nyilván, ami fölélmel engem a barátok, a csajtegomnak. Nyilván ez az, ez az egón feletti állapotban a kegyelmi fényt kell, hogy érezem, a Hafez Hesedet. Én érzem, hogy ezek a jelek, amiről Raf kérdezett, hogy eleget fektettem-e vagy sem, amikor valóban érzem az ő vágyukat úgy, hogy mintha az enyém lenne, és nyilvánvalóan először ellenállok ennek, és aztán kölcsönös imát kell emelnem, hogy képes legyek ezt a két szintet egyfelől megtartani, tehát valóban a gonosz hajlam az bennem létezik, a kapcsolat is bennem kell létezzen, másfelől pedig ki kell építenem egy kölcsönös kapcsolatot, hogy a teremtőhöz tudjak fordulni. Ez volt tegnap is, tehát nekem szomorúságot kell éreznem, hogy a teremtő szeretetétől távol vagyok taszítva, és pontosan ez az, ahol éreznem, hogy ez a jutalom, hogy ez a jele annak, hogy eleget fektettem a barátomban, vagy nem, hogyha érzem a szomorúságot, hogy távol vagyok a céltól. Tehát amit a barátok mondtak, ennek megfelelően, mi is volt a kérdés? Tehát honnan tudhatom, hogy mi a jele ennek? Tehát, ahogy Evi mondta, nekünk egy hatalmas erőt kell éreznünk, amely segít eltörölni a kapnakarást. Tehát Avraham, mi ez az erő? Rav. Any detachment from connection. Minden leválás a kapcsolatról, amely a teremtő feltételezett, az gyakorlatilag egy nehézség az utunkon. Hogyan kell ezt kezelnünk? De nyilván bizonyos cselekedet után tudjuk ezt elérni. Hogyan kell ezt még egyszer kezelni? Tehát lehet, hogy nagyon fontos dolgokon gondolkodunk, és nem bűnünk kapcsolatban a felső erővel. Tehát mi az a gyógyszer? Ami a fejben lévő idegen gondolatok ellen tart fenn. Hát oké, mondja, majd ez estig gondolkoztatok rajta, de most át kell mennünk a leckek következő részére. Előtte pedig énekeljünk egy dalt. את ליבי
נותן למחשבה לסדוק עוד סדק בתוכי, ולכל סדק שנפתח נכנסת אהבה. היא ממלאת את החלל, אני מחויב לי דאגה. היא ממלאת את החלל, אני מחויב לי דאגה. עמוק עמוק בפנים אני מרגיש את הקבוצה, מתוך שמעון הלב כולם יוצאים להתקפה. וכך זה מתעלה לי טיפה אחר טיפה, שאהבת החברים היא התרופה היחידה. אהבת החברים היא התרופה היחידה. בתפילת רבים כולנו יחד בשמחה ובחיבור הנזרצות נדליק את הלהבה.